gasoline that lights the fire that burns the bridge. Ice creates the water that's no longer running under it. Stool holds the fool that pours the whiskey on his broken heart. The cigarettes create the smoke that hides the lonesome in his eyes. The jukebox plays Hank, I'm so lonesome I could cry. Dance floor holds the folks trying to forget who they are. And that's what happens in every little honky-tonk bar. Friday night, it's a given, I'll be LIV in living. We'll dance on the bar till we're sleeping it off in the car. Sziasztok, üdvözlök mindenkit a csatornámon, a Vigél vagyok. Texasban jártunk, és még most is felpesdül a vérem, ha csak rágondolok. Már visszaértünk Madeirára, rengeteg élményben volt részünk, jó érzés volt hazatérni, és tudjátok, hogy imádom Madeirát, de mégiscsak egy sziget, szükség van rá, hogy az ember néha-néha elrepüljön, és új élményekkel telve érkezzen haza. Na, ebből most nem volt hiány, én nem gondoltam volna, hogy Texas ennyi csodát rejteget számunkra. Houstonba érkeztünk, mert a férjemnek ott volt egy 2 napos konferenciája, utána a nyakunkba vettük fél Texast, és bejártuk San Antoniót, Austinban kipróbáltuk az önműködő taxikat, bejártuk a NASA-t, mindent meg fogok nektek mutatni, részt vettünk egy igazi texasi rodeón, hogy nem egyik nap véletlenül Budán kötöttünk ki, ez a jó a roadtripekben, hogy az ember mindig új helyeket fedez fel. Jártunk a világ legnagyobb benzinkútján, ami nagyobb, mint egy pláza, és elképesztő élmény volt az is. Itt minden egyes alkalommal, amikor a híres texasi barbecue, a brisket kerül az asztalra, így hívják fel rá a figyelmet. Nem fogjátok elhinni, de ettünk aligátort is. Mit eszel? Aligátort. És milyen íze van? Polip íze van? Bár ezek a gyerekek egy percet nem éltek Magyarországon, de magyar vér folyik az ereikben. Bármit megesznek, ami ki van rántva. Rántott aligátor. Mindent részletesen el fogok mesélni és meg fogok mutatni, de nem fog beleférni egy videóba, úgyhogy külön részekre szedtem ezt az egész texasi kalandot, és most kezdjünk a rodeóval. Mert én ezt élveztem a legjobban. San Antonio mellett vagyunk a Tejas Rodeón. Ez egy igazi működő farm, birtok, ahol egész héten a munkások dolgoznak, és szombatonként rodeókat rendeznek. Tehát nem egy steril, óriási városi stadionba érkezünk, hanem egy 70 holdas texasi birtokra. Itt semmi sem műanyag díszlet, hanem ez tényleg egy működő ranch, ami szombat esténként megelevenedik. És a helyiek alig várják, hogy elkezdődjön a tánc, de arra még egy picit várni kell. Az arénából már kihallatszik a zene, a levegőben pedig már kora délután érezni a füstös barbecue illatát. Hamar észreveszünk, hogy nem öltöztünk alkalomhoz illően, ugyanis szinte kivétel nélkül minden nőn western csizma, cowboy kalap, rövid nadrág vagy rövid szoknya, és ugyanez a férfiaknál is, mármint ami a kalapot illeti. A jegyeket előre vettük meg online, a tehasrodeo.com-on, és amint elfoglaltuk a helyünket, kezdődött is a show. A műsor kezdetén az amerikai és texasi zászlóval belovagolnak a zászlóvívők, akik gyakran helyi fiatal lányok. Majd ez a laza fesztivál hangulat egy csapásra komolyra fordult, amikor megszólalt a katonai trombita szó, a Call to the Colors. A több ezres tömeg egyszerre állt fel, és vette le a kalapját. Régen a seregben használták ezeket a kürt és trombita jeleket, hogy üzenjenek a katonáknak. A katonaságnál ugyanis külön jele van az ébresztőnek, a rohamnak és a zászló iránti tiszteletadásnak is. És ez a Call to the Colors. Amikor ezt meghallják, akkor tudják, hogy tisztelegni kell a zászló előtt, föl kell állni, levenni a kalapot és imára hajtani a fejünket. És ezt tette az arénában minden egyes ember, amíg a műsorvezető imádkozott, és védelmet kért az állatokra, és minden egyes cowboyra, aki ma itt fellép. Mert a rodeo egy kőkemény és veszélyes sport. Mindjárt meglátjátok. Ez egy nagyon felemelő és meglepő pillanat volt számunkra, európaiak számára. Itt érzi meg az ember igazán, hogy milyen mélyen összefonódik Texasban a hagyomány, a hit és a hazaszeretet. Lord, before we go, well, there's one more thing we'd like to say, and well, that's thank you. Thank you for the 3 things that can only come from you: life, liberty, and salvation. Amen. Say, can you see
ámen után azonnal felhangzott az amerikai himnusz, az egyik lovas kivált a többiek közül, és végigvágtázott az arénán, miközben lobogtatta maga után az amerikai zászlót, és ekközben a tömeg szívre tett kézzel énekelt. Egy felemelő pillanat volt, és ez volt a záró epizódja a nyitó ünnepségnek. Illetve még egy dolog. Miután a himnusz utolsó hangjaira az egész aréna a fügyszóban tört ki, ekkor engedték be Texas valódi élő jelképeit, a longhornokat, a texasi hosszúszarvú marhákat. Olyan volt, mintha egy pillanatra visszacsöppentünk volna a 19. századi marhahajtások és a valódi vadnyugat világába. És ekkor indult be az igazi rodeó. Szabályok a következők. 8 másodpercig kell fennmaradni a bikán ahhoz, hogy pontozott helyre kerüljél, és így esélyes lehessél a pénznyereményre. 100 pontig pontoznak, ebből 50 pontot kap a bika, 50 pontot kap a lovasa. A bika annak megfelelően kap minél több pontot, hogy minél vadabbul kapálózik. Mindeközben a lovasának csupán csak egy kézzel muszáj kapaszkodnia a bikán legalább 8 másodpercig, amíg a duda megszólal. Ha bármihez hozzáér a másik kezével közben, azonnal kizárják. 2 bíró pontoz, mind a kettő 25-25 pontot ad a bikára és a lovasára. Így zárják ki azt, hogy egy lusta, alig ugráló bikával jó pontokat lehessen szerezni. És ezért van az, hogy amikor kisorsolják a bikákat, örülnek annak, hogyha a legvadabbakat kapják, mert azzal lehet jó pontokat, akár 90-et is elérni. Vagy a fölöttieket. Ez durva volt. De szerencsére a bohócok tudják a dolgokat. A rodeo clowns, vagy hivatalos nevükön a bullfighterek, ők a rodeo legmenőbb és legbátrabb szereplői. Ők lényegében a garde dame. Bár a nevük, a sminkjük és a vicces ruhájuk miatt sokan azt hiszik, hogy csak a közönség szórakoztatására vannak ott, de ők igazi életmentők, ők a testőrök. Amikor a cowboy leesik a bikáról, a bohócok odaugranak a bika és a leesett cowboy közé, hogy eltereljék a bika figyelmét. Konkrétan a saját testükkel védik a versenyzőt, kiabálnak, integetnek, elszaladnak, hogy magukra húzzák az állatot, amíg a cowboyok biztonságban elhagyják az arénát. Ami nem mindig sietős a cowboyoknak, főleg akik úgy érzik, hogy nyertek, és elég jók voltak, azok nagyon szeretik ünnepeltetni magukat. Na, jól van, elég ezekből a sokkoló képekből. Ha akarjátok látni, hogy lettek ezek a cowboyok ilyen bátrak, hogy az életüket veszélyeztetve fölülnek ezekre a vérengző 800 kilós bikákra, megmutatom. Hát úgy, drágáim, hogy amíg mi 4-6 évesen a homokozóban ülve sütöttünk, főztünk, addig ők ebben a korban már javában bárányokon lovagolnak. És most megmutatom nektek ezt a hihetetlenül vicces cukiságot, a báránylovaglást, a mutton bustingot, aminek az a lényege, hogy a pici gyerekeket pukósisakban, védőmellényben felültetik nagy bozontos bárányok hátára, nekik pedig 2 kézzel a gyapjút markolva fenn kell maradniuk a bárányon, ameddig az szalad. Aki tovább fennmarad, az nyer. Én tudom, hogy lesz, aki kiakad ezen, hogy szegény gyerekek, meg szegény bárányok, értek mindent, de ez akkor is tündéri, vicces és hihetetlenül aranyos, a gyerekek pedig pár másodperc után puhára a homokba huppannak. Az aréna népe pedig igazából azt kell mondjam, hogy betegre neveti magát közben. Azt a mindenit ez a kis csaj mit kibírt. Az egyik pohóc úgy futott utána, hogy még a kalapját is elhagyta. Csak jelzem egyébként, hogy az 5 résztvevőből 2 lány volt. Elég jó a lányok aránya ebben a sportban, és igen, megérdemli ez a kislány a tapsot. És természetesen ő nyert.
Minden birka tudja, hova kell mennie. Én folyamatosan ezt néztem a versenyszámok között, hogy az állatok annyira tudták, hogy mit kell csinálniuk, hova kell menniük folyamatosan. A bikák is tudták, hol kell kimenni, most nézzétek meg a bárányok, mind mennek a saját kis útjukon, és tudják, hogy merre előre. Hogy a lányok valóban mennyire erősek ebben a sportban, az a következő versenyszámból látszik igazán. Ez nem más, mint a barrel racing, itt 3 hordót kell megkerülni, lényegében a leggyorsabban. Időre megy, 0,1 másodperceken múlik, hogy ki nyer. Ebben a versenyszámban csak nők indulhatnak. A következő versenyszám viszont a férfiaké, és ez nem más lesz, mint a páros lasszózás, a team roping, aminek az a lényege, hogy az egyik cowboy mozgás közben a marha szarvát vagy nyakát lasszózza meg, a társa pedig mögötte vágtatva a 2 hátsó lábát kapja el. Itt a 2 ember és a 2 ló hajszál pontos együttműködésére van szükség, és ha minden klappol, akkor alig 5-6 másodperc alatt megfeszítik a köteleket, és akkor itt leáll az óra, elkapták a marhát. Ha nem sikerült elkapni, ami kiér az arénából, akkor a marha nyert. Ha valakinek feltűnt a karcos hangom, jelentem, azért van, mert beteg vagyok, nekem valahogy mindig sikerül nyáron a legnagyobb melegben megfáznom. Az utolsó versenyszám az a lányoké, akik már kint várakoznak. Amíg bemelegítenek, minket különböző zenés műsorokkal szórakoztatnak, bevonják a gyerekeket is, játszanak velük, el kell kapniuk borjukat, játszanak red light, green lightot, aminek az a lényege, hogy ha azt mondják, hogy red light, akkor meg kell állni és mozdulatlannak maradni, ha azt mondják, hogy green light, akkor lehet futni. Nézzétek azt a csöpséget. Nem nagyon sikerült megérteni, hogy mi a lényege a játéknak, olyan, mint én, amikor egy új országba költözöm, és nem egészen vágom még, hogy mi zajlik körülöttem. Ez csak azért, aki már átélte. Mindig mondom, akkor beszélsz igazán egy nyelvet, hogyha a helyiekkel egyszerre tudsz nevetni egy poénon, vagy a moziban. Nem egy kis fáziskéséssel. És ha már a cukiságoknál tartunk, hoztam még egyet. Ez a kisfiú az apukájával együtt nevezett egy pónin, és elképesztő, hogy milyen gyönyörűen megcsinálták a feladatot. Íme a jövő cowboy generációja. És megjöttek a cowgirlök is, bár az elején úgy tűnt, hogy nem szerepelnek túl jól. Amíg a cowboyoktól páros lasszózást láttunk, addig a lányok, nők egyéni lasszózásban indultak. Itt az a különbség, hogy neki a boci nyakára kell lasszóznia. Erre mindössze 3-4 másodperce van, amíg a boci átér az aréna egyik feléből a másikba. Ha ez sikerült és a lasszó rászorult a borjú nyakára, azonnal el is engedik a kötelet. A feladat teljesítve van. Így várták az emberek az eredményhirdetést, ami után mindenki szépen elhagyta az arénát, és kezdődhetett a buliként. Én eddig is rendkívül élveztem ezt az estét, és kijelenthetem, hogy életem egyik legcsodálatosabb élménye volt ez az egész rodeós élmény. Én nem tudom nektek, hogy jön át, vagy kinek mi a véleménye erről. Én azt tudom mondani, ha utálni akarjátok Amerikát, akkor olvassátok a híreket, ha szeretni akarjátok, pedig utazzatok, gyertek el magatok, és tapasztaljátok meg ezeket az embereket, az életmódjukat, mert elképesztő magával ragadó az egész. És ebben semmi mesterkélt nincsen, azt gondolná az ember, hogy ez a régi Amerika, és hogy ilyen már nincs ez a western csizma, a cowboy kalap, de van, ez létezik, ez él, ezek az emberek ide járnak szombatonként mulatni. És a legszebb az egészben, hogy együtt mulat, fiatal, idős, a gazdag olajmágnástól kezdve a szegény cowboy fiúig együtt isznak, táncolnak. Ez engem lenyűgöz, itt nincsenek VIP termek, osztálykülönbségek, felsőbbrendű, alsóbbrendű emberek, csak emberek, akik szombaton elmennek bulizni. És nem is akármilyen buliba. Mint mondtam, az este számomra eddig is már tökéletes volt, de ez tette fel az íre a pontot. Képzeljétek el a mai világban, 2026-ban egy olyan helyet, ahol élő zenekar zenél, üres a táncparkett, majd amikor megszólal a zene, a férfiak oda mennek a nőkhöz, és felkérik őket táncolni. Szépen lassan fölmennek a tánctérre, megtelik a tánctér, mindenki táncol, majd mikor vége a zenének, és a band
elhalkul, mindenki lemegy a tánctérről, és amikor felszólal a következő szám, újra a férfiak oda mennek a nőkhöz, felkérik őket, és elviszik őket egy újabb táncba. Én nem láttam még ilyet egész életemben. Csak olvastam, és lenyűgözve néztem ilyen filmeket, ahol a múlt században ez még szokás volt, hogy a férfiak felkérik a nőket, és együtt táncolnak. Én most először 43 évesen tapasztaltam meg, hogy ilyen még létezik a világban. Hihetetlen, lemegy mindenki. Amint halljátok, a helyszínen is ugyanezt mondtam, teljesen le voltam ettől nyűgözve, hogy minden számnál lemennek a színpadról, és mindegyiknél újra följönnek. A tánc pedig, amit együtt táncolnak, a Texas Two-Step, tehát a texasi kétlépéses. Ez a helyi kultúra és a country életérzés egyik legfontosabb alappillére. Nagyon egyszerű tánc, gyors-gyors, lassú-lassú. Gyors-gyors, lassú-lassú. A párok az óramutató járásával ellentétesen haladnak körbe-körbe a táncparkett szélén. Texasban ezt már gyerekkorban megtanulják, bárki felkérhet bárkit, a fiatalok, az idősebbek párhuzamosan pörgetik a kalapos partnereiket az élő country zenére. Tényleg egy lenyűgöző, fantasztikus élmény volt ezt látni. Közben odakint sem lankadt a hangulat, fölgyújtották az esti fényeket, lehetett bikagolni, ha valakinek megjött a kedve, hogy kipróbálja, hogy milyen érzés egy bika hátán ülni. Be lehetett szerezni cowboy kalapot, western csizmát, hogyha valakinek nem volt, mint ahogy nekünk sem volt. A gyerekek nyilvánvalóan nagyon szerettek volna, úgyhogy vettünk nekik, és ami a legjobban ledöbbentett engem, amit soha nem gondoltam volna, hogy az én 2 gyerekem, akik egyébként elég félénkek, nem különösebben jellemző rájuk, hogy ilyen közösségi eseményekben, vadidegen helyen azonnal részt akarnak venni, de ők azt mondták, hogy szeretnének táncolni. Viszont nem akartak kilógni a sorból, szerettek volna a kalapot, western csizmát, ahogy mindenki más, látták a fiatalokat, hogy fölmennek, táncolnak, látták, hogy együtt is táncolnak, lányok is, fiúk is, senkiben nincsen semmilyen feszengés, nincsen megfelelési kényszer, és ez olyan szinten átragadt az én 2 feszengős gyerekemre, hogy teljes mértékben le tudták vetkőzni minden gátlásukat. Ezt anyaként látni, ez egy tényleg olyan élmény volt számomra, és annyira érthető volt, hiszen én is ott voltam, én is éreztem ezt a könnyedséget, ezt az elengedést, hogy ebben a közegben minden olyan hihetetlenül természetes. Ide mindenki azért jött, hogy jól érezze magát, és mindenki jól is érezte magát. A hangulat akkor érte el a tetőfokát, amikor a zenekar szünetre ment. Ekkor következett a line dance. A line dance-ben az a zseniális, hogy nem kell hozzá partner. Bárki beállhat a sorba, a gyerektől a nagymamáig, és mindenki ugyanazt a lépéssort járja egymás mellett. És ezek mind ismerik, a különböző zenékre különböző táncsorozatok vannak, amiket ők ismernek, és ahogy megszólaltak ezek a zenék, előzönlötték a táncparkettet, és mindenki együtt táncolt. És a gyerekeim is beálltak, és részt vettek ebben az egészben, és ezt anyaként mondom, nem tudom hangsúlyozni, hogy mekkora öröm volt a szívemnek ezt látni, hogy ilyen felszabadultan buliznak a gyerekeim 12-14 évesen. Úgy, hogy én is ott vagyok, látom, én is táncolok, és ebben nincsen semmi ciki. Hát semmi ciki nincsen abban, hogy az anya, az apa, a gyerekek is ott vannak és táncolnak, és még az se lett volna ciki, hogyha a nagymama és nagypapa is ott van, mert ez teljesen természetes itt. Most mondjátok meg nekem, hogy ez nem fantasztikus, vagy hogy hol van ilyen Európában. Mert én határozottan állítom, hogy nagyon jót tenne az európai embernek, hogyha lennének ilyen hasonló közösségi élmények. És nem csak a technodiszkók a 16 éveseknek, ami leginkább nem is a bulizásról, hanem az alkoholról és a drogokról szól. Itt egy részeg fiatal sem lehetett látni, 21 éves korukig nem is fogyaszthatnak alkoholt, még tőlünk is elkérték a személyigazolványt, amikor egy sört akartunk venni. De mint mondtam, itt nincs is szükség ilyen gátlásoldó szereknek a használatára, mert maga a közeg, az egész millió hozta ezt az érzést, hogy fel tudsz szabadulni, anélkül, hogy bármit innál. A helyzet az, hogy mi is, a gyerekeink is beleszerettünk Texasba, örök emlék marad, a western csizmák emlékeztetnek rá,
amit ráadásul a helyszínen teljesen egyedivé varázsoltak nekünk. Bele lehet égetni a monogrammodat a csizmába, vagy kiválasztott szimbólumokat, mint például kígyó, longhorn, ami Texasra jellemző, és ez is a hagyománynak a része, hiszen ugyanúgy csinálják, ahogy régen a marhákat billogozták. Hát mi nem azzal a 2 gyerekkel érkeztünk vissza a szállodába, akikkel elindultunk. Noelt teljesen hatalmába kerítette a texasi életérzés, így sétálgatott fel alá a szobában. És ez azért érdekes, mert vannak ismerőseink, akik itt élnek. Mit fogsz, Noel? Az övedet. És azt mondták, hogy higgyük el, hogy a texasiak teljesen másképpen mennek, mint a normális emberek. Akkor ezt nem értettük, de most már teljesen világos. A Texas láz azóta sem csillapodott nálunk, a gyerekek, mikor hazajöttünk, megkeresték az interneten ezeket a táncokat, hogy megtanulhassák, hogy ha majd visszamegyünk, akkor mindent tudjanak, és az összes line dance-re be tudjanak állni. Olyan fantasztikus lenne, ha szombat esténként kijárhatnánk egy-egy rodeóra, a gyerekek hasznosíthatnák a megtanult táncokat, de így nem marad más, mint hogy itthon táncoljuk őket. Viszont megtanították rá már több barátjukat, amikor italvós buli van, jól látni, hogy 4-5 gyerek egyszerre elropja a Footloose-t Texasból, ez ennek a táncnak a neve, és ti is nagyon könnyen megtalálhatjátok a YouTube-on, az Urban Cowboy nevű tánciskolából a Footloose nevű táncot keressétek. Here we go with Footloose. Teljesen nulláról, az alapokról építi fel a srác, és úgy körülbelül 10 perc alatt meg lehet tanulni. Right together with the clap. Remek szórakozás, kikapcsolódás, testmozgás, felnőttnek, gyereknek egyaránt. És nagyon jól hozza ezt a Texas hangulatot, ha most esetleg elkapott valakit, akkor ajánlom, hogy tanulja meg ezt a táncot, mert nagyon jól fog szórakozni közben, amíg jövünk a folytatással. Iratkozzatok fel, hogy le ne maradjatok róla.